Üdvözlöm a kedves nézőket! Szakács Levente vagyok, az Encsi Egészségfejlesztési Iroda irodavezetője, illetve az Encsi Kábítószerügyi Egyeztető Fórum szakmai elnöke. Egy videósorozatot fognak tőlünk látni, melyben beszélgető partnerem Krupár András, bűnmegelőzési szakreferens úr lesz. Köszöntök én is mindenkit! Ajánljuk megtekintésre ezeket a videókat, mivel a kábítószerről fogunk beszélni benne, főleg a téma aktualitása miatt. De ne kapcsoljanak el, mert epizódikus lesz, lehet, hogy ezt a részt még pont nem látták. Most egy kényes témához érkeztünk el szerintem, az alkohol, amiről azért elmondható, hogy van egy kultúrája, meg megvan a maga helye, hogy az alkoholfogyasztásnak is van egy gasztronómiai értéke, egy tradicionális értéke. Sajnos nálunk Magyarországon ez az egész kezd inkább átfordulni abba, hogy ilyen alkoholizmussal társulva az egyik legnagyobb alkoholfogyasztó ország vagyunk, és nem a gasztronómiai élmény miatt fogyasztjuk, hanem a tudatmódosító élmény miatt, hatás miatt. Így van egyébként, visszatérve kicsit a cigarettára, tehát ott is a 90-es években azért első helyen álltunk itt Európában. Na most az alkoholban vagyunk lemaradva, nagyon. Itt Magyarországon, ha bárki bármit csinál, az alkohol kell. Teljesen mindegy, hogy disznótörünk, sportolunk, összejövünk egy kis ütögetésre, hogy bármi van, itt alkoholt kell inni, ha buliznak, akkor is alkoholt kell inni, de hogy miért isznak a fiatalok is alkoholt? Mert nem az íze miatt isszák. Tehát amikor azt látom egy vendéglátóegység, hogy teljesen mindegy, ahol fiatalok ugye buliznak, hogy veszi a alkoholt, a másik kezébe ott a víz, ugye gyorsan megisz az alkot, és rögtön utána a vizet, mert az ízét se bírja. Tehát erős, igen, keserű, minden kínja baja van tőle, de mégis issza, mert el akar lazulni a hatás miatt. Miatt. Csak itt megint a függőségre tudunk utalni, hogy hozzá fog szokni. És egyre több kell. Egyre több. Vannak nagyon jó filmek, ahol én amatőr színészek, én azt szoktam levetíteni a gyerekeknek, ahol elindul egy sör, ugye isszák, kevés lesz, megiszik kettőt, kell hozzá feles, mert a tolerancia ugye kialakul, és észrevétlenül ott lesz a függőség, és amikor már leteszi, akkor jönnek az elvonási tünetek, megint hozzá fog nyúlni. És sajnálatos módon ebben még egy kicsit benne van a vagányság, meg a merészség, meg erre is azt mondják, hogy én meg tudok inni egy rekesz sört. Igen. Én sördoktor vagyok. Tehát megadja magának a nem létező titulust, és erre szinte már büszke, hogy mennyire tolerálja. Tehát ez is már egy ilyen, inkább lenne az a vagányság, hogy figyelj már, hány másodperc alatt futod le a 100 méter, de ilyet senki nem kérdez. Viszont az, hogy mennyire bírod a pálinkát, az ilyen előforduló kérdés. De csak tudod, azok kérdezik ezt, akik már saját maguk is akár függők, vagy már fogyasztanak, mert igen, keresik azt a társaságot, aki őket megérti. Nem vagyok pszichológus. Nyilván ő ezt jobban el tudná magyarázni, hogy miért mondja, és amikor talál olyan embert, aki szintén volt, akkor te barátom, te is iszol, meg az is mindenki iszik, ott nem igaz, tehát nem kell feltétlenül ahhoz inni. Most hallgattam épp egy beszélgetést egy helyen, ahol egy hölgy kérdezte meg a másikat, hogy miért egyébként ahhoz, hogy jól érezze magát az ember, inni kell? Nem. Tehát lehet attól is jól érezze magát az ember, akárhol egy társaságban, hogy nem iszik. Így van. De azzal meg tisztába kell nekik lenni. Pontosan egyébként az alkohol a függőségnek egy nagyon jó bemutató példája, mert ugye sokan láttak már alkoholistát, aki fel kell reggel és remek keze lába, megissza az első felest, és akkor mintha elvágták volna egy ideig. Tehát ott már függő kőkeményen, ott már pszichikai, fizikai függőség is kialakult, és ott már azért a belső szervek milyen állapotban vannak, hát érdekes. Főleg a máj és társai, illetve karcinómákat okoz, ugye nyelőcső, daganat, gyomorfekély, nagyon sok minden káros dolog van, és erről is tudjuk, hogy káros, és talán én azt mondom, hogy az ember az saját maga eldönti, hogy tönkreteszi magát, de az alkohol az szintén. Még talán egy cigarettához összehasonlítva, valaki, egy családapa cigarettázik, nem fogja tönkretenni a családját vele. Rossz példát mutat, talán rászoknak a gyerekek is, passzív dohányosok, tehát az sem jó, félreértés ne essék, de mondjuk egy alkohol függő családapa, az azért ott rámehet egy egész család rá is fog. És a gyerekei jövőjét meg tudja bélyegezni egy ilyen. És mégis ennek ellenére fogyasztják. Olyan is van, hogy annyira alkoholfüggő, hogy szinte kiutat sem talál mást, és még öngyilkossághoz is fordul egy ilyen befolyásoltságú
személy. Hát sajnos ilyen is volt a mi praxisunkban, és akkor lett öngyilkos, amikor úgymond kitisztult. Tehát amikor berúgott, az nem volt semmi, csak amikor úgy magához tért, és látta, hogy élnek, meg hogy a család hogy rettek tőle, akkor lett öngyilkos. Akkor úgy hirtelen feleszmélt, hogy ez nem jó. Nyilván rossz utat választott, mert nem így kellett volna ezt rendezni, de ha már felmerült ez a tudat, meg a tudatmódosítás, ugye pont ez a lényege, hogy módosítja a tudatot, mint minden kábítószer. Hogy a tudat az áll két részből, egy belátási képesség, meg egy cselekvési. Én belátom azt, hogy amit én teszek, vagy ami velem történik, az jó vagy rossz. A cselekvési pedig, hogy belátásomnak megfelelően tudok-e cselekedni. És az alkoholra azt mondják, hogy mind a kettőt befolyásolja. És nem jó irányba. Nem jó irányba, abszolút. Gátlástalanság felé viszi. Aki egyébként nem tenné meg a befolyásoltság nélkül. Így van.